Sziasztok, én Peridox vagyok, és itt lennék egy új videóban. Igen, ez most sima Minecraftos lesz, de ha letekintetek a jobb alsó sarokban, akkor láthatok engem. Sziasztok! Na igen, így már is látszik, hogy telóval videózok. És ide spawnolt minket. Először is majd a címből láthatjátok, de ez egy ilyen videó megölés lesz. És igen, kb. Ennyi. Ja, és kinagyítottam a facecamot, remélem látjátok. Bele is kezdenénk a játékba. Először is építek egy beacon fényt, ahogyha nem tudnátok, és ez, mivel 15.90.1 csak azért tudjuk telefonon, de Aptoid-vel le lehet azt is tölteni. Igen. Le lehet azt is tölteni. Aptoid-vel. Na, de most nem az a lényeg, hanem az, hogy beacont építsünk. Kell egy sík terület, egy 7x7-es ilyen kocka, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Akkor most innen is újra 1, 2, 3, 5, 6, 7, ugye? Újra számoltam. Igen, és ezt most szépen kitöltjük. Jaj! Nem, szépen nyugodtan. Jó, most nem ez a lényeg, mert megy a videó, és nem akarom, hogy lejárjon az időm. Mert csak 15 perc. Lehet, hogy ez a videó megölés ez a másik részben lesz. Nem vagyok benne biztos. És itt is elkezdjük így pakolni. Ez már csak 6x6-os lesz. De jó, hogy be van kapcsolva az autójump. Egyébként valami más helyre is tehetném. Eddig egy kis vágás. Most a bal felső sarokban láthatjuk engem. Igen, még meg kell szoknom, mert csak ott lent, de úgy, hogy mindegy. És majd ezt is ki kell tölteni. És majd annak lesz egy harmadik része is. De aki tudja, szerintem csak a tekerjen bele, és a videós részt nézze meg. Most volt egy nagy lag így. Az csak a videós részét nézze meg. Ide. De már ne googolj. Ide. És ide. 1, 2. Ez pedig már ugye 3x3. És bele egy beacon fényt. És egyébként adni fogok bele valamit. Potion effekten. Hol kell lenni? Vágás. Ami kell hozzá, az kell gyémánt, ha van, vas, arany és emerald.
Na, és most megmutatom, hogyha belékukkantunk, akkor ezt fogjuk látni, és ezt meg tudjuk tömni. Igen, ezeket a potion effekteket adunk, de adhatunk rá, de szerintem ez ennyi elég lesz. És nem speedelek, hanem egy ilyen, és diát teszek bele. És most egyből gyorsaságot ad. Igen, gyorsaságot. Amint láthatjátok. Gyorsaság. Na és most jöjjön a Wither. Itt kell lenni a Wither koponyának. Így. Oké. Így. Igen, itt vagyok, és már csak az utolsó koponya kell rá. És szerintem én nem most gyorsan ebbe belemegyek. Aha. Az a szerencsé, hogy a smaragdom megmaradt. Oké, így. És már csak a koponyát kell ráadanom. Azért adoltam be magamnak vas cuccot, azért ott fent láthatjátok. Hát. Mindjárt robban. Egyből lő is. Igen. De gyors. Szerintem itt örülök, hogyha élve maradom. Már is rombolja. Ez a baj, hogy nem tudok hozzá repülni. Ajjaj. Milyen messze építettem el a spawn helyemtől. Ez. Tele van hátul. Biztos, hogy én akarom ezt a videót. Igen, most jöttem rá, hogy ez így nehezebb lesz. Várjatok. Vissza is térnénk egy másik mappal. Várjatok egy másodperc. Az előbb igazán beégtem, de most nem fogok. Szerintem az ott van. Akkor is. Jól szépen bőle így a támat. Ajjaj, ezt fog figyelni. Úgy látom, ebből vagy egyszer meg fogok halni, és szerintem ebből elég lesz.
Aha! Na, jó. Látom, hogy lejtettem. Mondtam ebből egy nagy... Szia! Hallod? Nem bírok írni. Én itt járulán vagyok. Ez a blokk nem. De hogy tépézik mindenhol. Látok, nem is tetszett berakni. Oké, úgy látom, ezt a mappot el fogom innen tiltani. Ha tetszett, iratkozzatok fel, dobjatok egy lájkot, írjatok kommenten. Karidox voltam. Igen. Sziasztok! Sziasztok!